a gatyát, te fasz! Ez az motoros volt! Lecsúszott a gatyát, te fasz! Milyen jó lehet egy ilyen motorral menni, mi? Rövid gatyába, baszki. Póló, és valami papucs volt rajta. Mondjuk ütközik egy darással, vagy egy bogárral, vagy egy autóból kipattanó kővel. Hát ott szarja magát össze. Na mindegy. Hála Istennek 1000-ből egy ilyen motoros van. A többi az elég normális, vagy normális.